Olyan zoknim is kiukadt. De fog. A főnök. Olyan már sok az előkészület. Igen, Ingumá. Még Gergő is itt van. Hobbitoknak kellett volna itt lenni. Azt pont most mondta idének. Felborultak volna. Gyerekek, hazamentetek? Hát Milán biztos, hogy fog jönni az ideg. De elküldöm neki, megosztom az oldalát. Hazamegyünk úgyis, levetkőzzünk. De várjál, mert nincsen videótok. Kapcsolat. Hát de én Áginál fel tudom rakni. Ezt nem kellett volna mondani. Ezt a videót nem rakom fel. Már figyelj, hogy mi? Hova mész? Bal jobbra! Nem mennek itt jönni a... Hát jó, hogy nem a kis vízbe mentél ott fent, keresztbe. Jó, hogy nem ott a kis vízbe mentél keresztbe fent, he. Ha nem megyek ide mehetnél a úszóba. Itt mentünk mi is át. Gyere, fogad meg! Mit a videó? Megmutatja véget, hogy Van videó róla. Csak üres dolgok, hogy valami...